A délutáni blokk nagyon izgalmas lesz, mert egy pár olyan dolgot fogunk tudni nektek prezentálni, ami jövőben mutató. Az első olyan dolog, ami szerintem én azt gondolom a hétvégé legjobb előadása lesz, független attól, hogy mindenkinek szubjektíven lesz majd, amikor visszaemlékszik erre a 2 napra, legjobb előadás a hétvégéből. De én ezt az előadást hallottam a múlt héten, és megmondom őszintén, hogy ez a dolog, amit most fogtok hallani, ami gyakorlatilag forradalmasítani fogja a mi multilevel iparágunkat, és hogyha ezt nem hiszed, akkor egy év múlva biztos el fogod hinni, amikor ugyanazokat az eredményeket produkáljuk, mint az angolok. Én hiszek abban, hogy egy olyan fiatal ember fogja ezt az információt most neked megosztani, aki nem csak a levegőbe beszél, hanem aki hitelességével, a mindennapi munkájával képviseli azt, amit el fog mondani. Ő az egyike azoknak, akik eszméltek, hogy egy 20 éves piacon is, mint ami lassan a magyar, lehet változásokat elérni, és lehet más módszerekkel dolgozni. Nagyon fontos számukra, hogy olyan csapatot építsenek, ahol az emberek jól érzik magukat, és barátságok, minőségi, emberi kapcsolatok születnek. Példát akar mutatni a fiatal generációnak, hogy az ember kikerülve az egyetemről családalapítás mellett is tud anyagilag függetlenné válni, és fogadjátok nagyon nagy szeretettel, érdemes jegyzetelni, mert korszakalkotó információk lesznek megosztva, azt az úriembert, aki ennek a témának az úttörője, hálózatépítés a Facebookon, Simon Janó, jogdíjas menedzser. Sziasztok! Na, akkor kezdjük is. Igyekszem megfelelni ezeknek a dolgoknak, és készültem mindenféleképpen. Először is a szkeptikusoknak hoztam egy könyvet, amit köszönök szépen, Laci, hol vagy? Ezt te ajánlottad nekem valamikor az év első napjaiban. Én be is szereztem, és pár nappal ezelőtt elkezdtem olvasni. Ez az én 2.0. Tehát most nem én vagyok a lényeg, hanem te. Tehát ez a könyv neked szól, de hogy nézzük, manapság mindez kevés. Így indul a hátulja, valami megváltozott. Itt az offline dolgokra utal a szerző. A verseny egyre erősebb. Csak az juthat előbbre, aki karrierjét online is menedzseli, és önmagát adva hitelesen felépíti személyes márkáját a digitális térben. Szinte bárki elérhető és megnyerhető a világhálón. De hogy kinek, ha az én szavaimra nem is adtok ma, akkor adjatok annak az embernek a szavára, akiről mit érdemes tudni? Azt érdemes tudni, hogy az Amazon a 100 legkeresettebb üzleti témájú könyvéről beszélünk. Japánban az Amazonon ez lett a legkeresettebb könyv. A Google több mint 1 millió találatot ad ki nevének beírásakor. A Business Week Richard Bransonnal, aki esetleg nem ismerné, a Virgin cégcsoportnak a megálmodója és megalapítója, együtt 20 olyan vállalkozó közé sorolta, akit érdemes követni a Twitteren. Tehát ezek egy ilyen ember szavai voltak, és egy ilyen ember üzenete. Úgyhogy nézzük is, hogy mi az én témám. Networking a 21. században. Ugye ez egy ilyen érdekes dolog, izgalmas, sokan azt se tudjuk, hogy hogyan fogjunk hozzá, és mit kezdjünk vele. Hát én is így voltam ezzel 1,5 évvel ezelőtt, megmondom őszintén. Aztán pár izzasztó órát így beletettem a dolgokba, és fogalmam se volt, hogy ez hogy fog összeállni egy olyan működőképes dologgá, amivé még most sem állt össze talán, de azért már mondhatni, hogy látjuk az alagút végén a fényt, és hál' Istennek az nem a vonat, vagy ha igen, akkor egy nagyon-nagyon gyors vonat, amire föl fogunk ugrani, és nagyon komoly helyre fog minket röpíteni. Szóval megváltozott a világ, és ezzel lehet vitatkozni, vagy nem, de szerintem inkább nem érdemes, hanem ki kell használni. És mi erre a bizonyíték? Itt van az Y generáció. Ez az Y ez nem véletlenül van azokból a social media és online jelekből összerakva, hiszen el kell, hogy fogadjuk, hogy az Y generáció gyakorlatilag, és 1-2 év múlva az azt követő generáció is, a Z generáció nagykorúvá válik, és olyan emberek alkotják ezt a 2 generációt, akiknek fogalmuk sincs arról, de képzeljétek el, fogalmuk sincs arról, hogy milyen világháló nélküli életben élni. Tehát ez döbbenetes. És ha még mindig nem érzitek azt, hogy ennek a ti életetekben lenne a helye, és
arra gondolsz, hogy menjen már le ez a srác a színpadra, akkor nézzük meg, hogy a Foreverben mi újság e tekintetben. Nézzük csak meg, ez a Global Leadership Team, a GLT, ahol olyan emberek tartozhatnak, akik a top elit. És ennek is a 10 000-es és afölötti kategóriája olyan emberek, akik képzeljétek el, hogy minden egyes hónapban nagyságrendileg alsó hangon is 10-15 millió forintot keresnek. Alsó hangon, nem éves, hanem havi szinten. 2 olyan embert is be tudok nektek mutatni, Angie és Natalie, akik 1 évvel ezelőtt nem voltak ott. Nem, hogy a 10 000-es és a 12.500-asok között, hanem a 7.500-as kategóriába se tudtak bekerülni. Majd eltelt 1 év, és nem az alsó sorokban kullognak, ha bár nincsen, én azt gondolom, senkinek oka arra, hogy ott, hát én is szeretnék ott kullogni, hogyha érted, hogy mire gondolok. Erőteljesen ez az egyik célom egyébként. Tehát ez a nagyjából 20 ember az, aki meghatározza ma és a jövőjét a Forevernek. És ott van 2 olyan ember is, akiket említettem, akik nem voltak ott. És én elolvastam Angie-nek a könyvét, illetve Natalie-nek a könyvét, aki 12.500 ponttal van most ott, úgyhogy tavaly 5.700 pontja volt, és 90%-ban az üzleti vállalkozása az ma ott épül a digitális térben. Úgyhogy fussunk is tovább, mert fogy az időm, és nézzünk meg egy videót. A nagy számok törvényéről beszélünk, ami kérném a hangot is, és ha maradhat a mikrofon, akkor azt is megköszönöm, nem tudom, hogy a 2 együtt tud működni. Van egy kicsi erőteljes zene alatta. Szóval ha nézzük a számokat, akkor egyértelműen azt kell, hogy lássuk, hogy ma a nagy számok törvénye az, amit 9, 10, 15, 20, ki hány éve van az üzleti vállalkozásban, az egyszerűen felköltözött a világ hálóra. Tehát ma igazán, persze, vannak emberek, és kell is 300 fős névlistát írni, vagy 500 fős, stb. De nem itt ér véget az üzletünk, én azt gondolom, ezeken a listákon. Hanem igazából itt kezdjük csak begyakorolni azt az üzleti metodikát, amit a jövő meg fog határozni, és amit a múltunk is meghatározott. Igaz, hogy angolul van, de én azt gondolom, hogy egyrészt a fiatal generáció egyre több tagja ismeri ezt a nyelvet, másrészt pedig a számok önmagukért beszélnek. És mindjárt össze is fogom foglalni nagyságrendileg, hogy mit láttunk ebben a videóban. És azt gondolom, nincs is nagyobb aktualitás ennek a videónak így március 15-én, mint ahogy itt is a forradalmat, ugye a Revolution-t láttátok. Csak pár információ. Több mint 1 milliárd aktív Facebook felhasználó van. Több mint 1 milliárd. Ez azt jelenti, nem ennyien vannak regisztrálva, nem ennyi profil létezik, hanem több mint 1 milliárd ember az, aki minden nap időt tölt el ezen az oldalon. Miért beszélek erről? Mert ma Magyarországon ennek van, és az egész világon egyébként ennek van a legnagyobb sikere. Beszélhetnénk LinkedInről, Twitter, stb. De most nem ez a lényeg, én azt gondolom. Hanem az a lényeg, hogy egy picit átkattintsuk az agyunkat, és kihasználjuk azt, hogy az emberek így is úgy is, vagy azzal, hogy elszegényítik magukat, vagy ha egy jól irányzott kommunikációval rájöhetnek arra, hogy meg is gazdagodhatnak az alatt a 15 óra alatt, amit ők eltöltenek az interneten, mert így is úgy is eltölti. És ez növekedni fog. Higgyétek el, ez az óraszám növekedni fog. Hogyha mi adunk nekik egy eszközt, egy stratégiát, hogy ezt az időt hogy állíthatják a saját szolgálatukba, akkor az neked is pontértéket fog termelni. Az neked is pénzt fog termelni, és egy szenzációs nemzetközi globális hálózatot. De hogyha ez még mind kevés lenne, a fiatal, illetve a világ lakosságának 50%-a 30 év alatti. Szerinted nekik kérdés az, hogy legyen okos telefonom? Szerinted nekik kérdés az, hogy legyen esetleg profilom a Face-en, vagy ehhez hasonló? Nem. Nekik ez természetes. Megbeszéltük, ők ebbe születtek bele. Nekik ez teljesen természetes. Nekünk, mert én sem születtem ebben, nekünk egyszerűen meg természetessé kell, hogy tegyük. Itt az ideje, hogy ezt a dolgot jól csináljuk, és természetessé tegyük, hogyha igazán nagyban szeretnénk gondolkodni.
Persze ez nem kötelező, ugyanúgy, mint ahogy a hálózatépítés sem. Én csak szeretném, hogyha tudnám láttatni veletek azt a jövőt, ami már Nyugat-Európában és a nyugati államokban a jelen, és amit már mások kihasználnak. Aztán megnézhetjük azt is, hogy most több okostelefon van tehát több embernek van okostelefonja, mint fogkeféje. Mondjuk ez azért nekünk nem olyan jó hír, hiszen a fogkrémünk egy elég húzó termék, de azért arra pár milliárd fogkefére csak rákerülhet valahogy a mi fogkrémünk, hogyha ezt jól használjuk, ezt a technológiát. Aztán nézzük csak! Beszélünk itt Kínáról, beszélünk Indiáról, a legnépesebb országokról, és közben megnézzük, akkor alig találunk itt valós államokat a világ leglagottabb országai között. Olyanokat találunk, mint a Face, mint a fogalmam sincs, hogy kell ejteni, WhatsApp, Google, LinkedIn, Twitter, stb. És ha te az öregebb generációt, vagy a régebb óta fiatal generációt erősíted, akkor is van egy nagyon-nagyon jó hírem. Képzeld, a csiripelős oldalon a legdinamikusabban fejlődő generáció az 50 és 60 éves korosztály. Ők azok, akik a legtöbb fiókot regisztrálják napjainkban ezen az oldalon. Van még kérdés? Esetlegesen? Nincs miről beszélnünk, egyszerűen csak használnunk kell ezeket a dolgokat, mert a te korosztályod, ha te abba tartozol, akkor ők is oda költöztek, a 10. leglakottabb országba, és ezt erősítik egyre inkább. Én azt gondolom, hogy most vált igazán aktuálissá, és most tudunk igazán őszintén, vagy innentől kezdve tudunk igazán őszintén arról beszélni, hogy milyen aktualitása van ennek a szlájdnak. Amikor a network marketinget, azt a zseniális iparágat, amiben mi vagyunk, és a social médiát, a közösségi hálót, hogy így fogalmazzak, azt egy szinergizmusba, egy egységbe rakjuk. Miért? Mert tényleg korlátlanul, tényleg bárhonnan, nem otthonról, mert ki akar otthon dolgozni? Nagyon-nagyon kevesen, vagy legalábbis sokan nem akarnak otthon dolgozni. Tehát a kulcs szó az a bárhonnan tudsz dolgozni, lehet ez az irodád. Nem pont az enyém, bocsánat, ha szabad használni, de ennyi. Belefér az irodád innentől kezdve. Hova szeretnél elutazni, hol szeretnél dolgozni, és tudsz egy működőképes hálózatot kovácsolni. És persze, nagyon-nagyon fontos az is, hogy ezeket a kapcsolatokat idővel, hogyha lehet, akkor személyessé, valóban személyessé tegyük. Ne csak a digitális térben tegyük személyessé, hanem a fizikális térben is. De nézzük azt, hogy egy milyen szenzációs vállalat berkein belül, vagy védőszárnyai alatt van lehetőségünk dolgozni, ahol ezek az emberek, akik irányítják ezt a céget, Rexel az élen, ugye Rex Moon a világ egyik leggazdagabb self-made embere, aki önmagát tette multimilliómossá, és dollárban vált igazából halhatatlanná, hogy így fogalmazzak. Ők is erre a világra esküsznek. Greggel, Aidennel, és még sorolhatnám Andrewval, azokkal az emberekkel, akik azért felelnek, hogy nekünk minden olyan dolgot, amit a közösségi hálón és interneten lehet biztosítani, azt megtegyék. 325 000 követő. Még sehol sem tartunk, de képzeld, ez pont 325 000-rel több ember, mint hogyha nem lenne a cég fönt a Face-en. Akit akár egy gombnyomással, egy jól irányzott online marketing stratégiával el lehet érni, és kommunikálni lehet feléjük. Aztán beszélhetnénk a discoverforever.com-ról, és beszélhetnénk arról, hogy ma már minden folyamat kvázi online működtethető. Például itt van a webáruházunk. Miért raktam ezt ki? Figyelj! Ezt tudod, minek a hangja? Ez a pénz hangja. Ez a pénz hangja. És neked csak a sajátodat kell, hogy beszerezd, hiszen a cég ki fogja neki szállítani bármelyik terméket, bármelyik fogyasztódnak. És ott is és te csak, Atya Úristen, milyen gyönyörű hangja van a pénznek. Érted az erejét ennek a történetnek? És ugyanúgy a társdobozzal, ugyanúgy a C9-el és mindennel ugyanezt meg tudjuk csinálni, csak a C9 doboznak nincs ilyen jó hangja, amikor kinyitod. Ennyi, ezért nem azzal mutattam meg. Igaz, a pontértéke nagyobb, de hát 100 febnek is van akkora. Oké, és akkor innentől kezdve lép életbe az, hogy valójában te ki leszel az online világban. A 2.0 az nem az, hogy lecseréltük az 1-es verziódat, hanem ez az online, a mai online működő technológiákra mutat, hogy te kivé válsz. Kit látnak, mert rendben, hogy egy vidéki paraszt gyerek is föl tud öltözni, legalábbis remélem jól nézek ki,
és akár lehet egy nyerő megjelenése, így elsőre, de ugyanezt el kell tudnunk érnünk a Facebookon, és bárhol éppen ahol kommunikálunk. Ugyanezt el kell tudni érni. Ezért nagyon-nagyon fontos, hogy egy olyan profilt alakítsunk ki saját magunk számára, amiben az embereknek az jön le, vagy amiről az embereknek az jön le, hogy egy sikeres, egy boldog, mosolygós, megbízható emberrel van neki lehetősége kommunikálni, kapcsolatot építeni. Hogyan tudjuk ezt elérni? Jó minőségű fotókkal. Lehet, hogy ma már ez sem probléma, hiszen olyan csúcsminőségű mobiljaink vannak, amivel egy fehér háttér mögött, vagy bárhol egy jó háttér mögött tudunk szenzációs minőségű képeket készíteni, tehát nem kell stúdióba vonulni ezért, és még pénzt sem kell költeni kvázi rá. Az emberek mire vevők? Arra, hogyha adsz magadból, hogyha megmutatod, hogy ki vagy, a családodat. Figyelj, Brian Tracy a világ egyik legjobbja. Kirakod az idézetét, és kap X-et, mondjuk like-ból, meg kommentből, és ha kirakod magadat, megmutatod egy picit magadat, annyira, amennyire te szeretnéd, akkor az kap X-szer 10, 20, 30, 40, 50, nem tudom én hány interakciót az interneten. Az emberek kíváncsiak egymásra, az emberek miért néznek szappanoperákat, mert bele akarnak látni mások életébe. És hogyha ezt ügyesen menedzseled, akkor a te életedbe is meg tudod mutatni azt, ami valós, mert csak azt tett, kérlek. És hogyha ezt jól kommunikálod, akkor ebből nagyon komoly kapcsolati tőkét fogsz tudni építeni. Aztán nagyon hatékonyan, nagyon effektíven tudunk dolgozni a digitális térben. Azt is elárulom nektek, hogy miért. Egyrészt, mert a személyes kapcsolatok építése az sokkal egyszerűbbé, hatékonyabbá és minőségibbé tud válni, mint bárhol máshol a világon. Nem tudsz egyszerűen plázákban, vagy ne tedd azt, hogy ezt nem teszed, hogyha egy jó fejemberrel kerülsz kapcsolatba, mondjuk a bevásárlóközpontba, míg sorba állsz. Persze ismerkedj, ez tök jó dolog. Csak van egy másik lehetőségünk, amire utal a könyv szerzője is, ahol ezt célzottabban, célspecifikusan olyan embereket tudunk elérni, akiket mi keresünk, akikkel mi szeretnénk megismerkedni. És nem az üzletre gondolok elsősorban, első körben, hanem minőségi kapcsolatokra, barátságokra, amiből vagy lesz esetleg üzleti kapcsolat, vagy sem. Ez attól függ, hogy tudunk-e együtt gondolkozni, vagy sem. És hogyha ha már ez megtörténik, akkor úgy tudunk dolgozni, hogy sokkal tágabb lesz a naptárunk. Ki az, aki este 11-kor szokott mondjuk kávézóba találkozni? Nincs. Egy kezet se láttam. Varga Róbert most nincs itt, ő talán az egyetlen kivétel, aki éjfélkor is elment egy benzinkútra, de hogy én szoktam 11-kor is akár Skype-on HTT-zni, vagy bármi ehhez hasonlót, egy visszakeresést beiktatni, vagy egy elindítást. Tehát sokkal hatékonyabbá tudjuk, és sokkal hosszabbá tudjuk tenni a napunkat, mint ahogy az korábban volt. Lopott idő. Ki látta a filmet? Nagyon szigorúan kéne vennünk ezt a dolgot. Miért? Mert egyszerűen fogy. Én is csak itt figyelek, és fogy. A tiéd is pont ugyanígy van. Fogy az időnk, és sokszor olyan emberekre, hát ha nem is pazaroljuk, de sokszor olyan emberekre költjük el ezt a pénzösszeget, akire nem is lenne érdemes. És egy nagyon jó előszűrést tudunk csinálni, egy nagyon jó eszközünk van a kezünkben, akár hogyha a videókra és bármi ehhez hasonlóra, vagy akár egy Facebook profilra. Ma a HR-esek többsége mit csinál? Nem, minek hívják? CV-k alapján ítéli meg az embert, hanem megnézi az önéletrajzot, de utána fölmegy és megnézi a Facebook profilját is. És ha megnyerő lesz a dolog, akkor behívják esetleg egy interjúra. Ha nem, csodálkoznak az emberek, hogy 100 helyre küldik el az önéletrajzukat, és hogy nem hívják be őket. Miért? Mert nincs ott a Facebook profil linkje mondjuk, amit le tudna csekkolni az a HR-es. Tehát egyszerűen szenzációs. És te ugyanezt meg tudod csinálni, ami a döbbenetes. Hogy pont ugyanezt meg tudjuk csinálni, és oda tudunk lőni, ahova kell. Meg tudjuk csinálni a képzést a Facebook csoportokon keresztül. Nekünk van egy online oktatási oldalunk, ahonnan jelen pillanatban 3 országba építünk aktívan üzletet, Ukrajna, Románia és Magyarország. Ukrajnában életemben nem jártam, és egy dinamikusan fejlődő csapatunk van ott. Na nézzünk egy példát, mert kértétek, hogy éljünk egy példával. Itt van egy úriember, akivel elkezdtünk levelezni egy motivációs csoportban. Tetszett neki a gondolat, amit posztoltam, és személyes megszólítás,
leírtam, hogy honnan ismerjük egymást. Dicsértem igazából őszintén, hiszen a valóságot láttam, amit meg tudtam dicsérni, és egy kérdéssel zártam le ezt a dolgot február 12-én, amire jött is egy válasz, amit most egy picit így megszűrtünk, illetve nem lesz minden, elég hosszan kommunikáltunk, de hogy elindult egyfajta kommunikáció, amiből kiderült, hogy a Gergőnek 40 éves családi vállalkozása van, amit a nagyapjától vett át, stb. Itt hozzávágtuk a végét, és tanácsot kért igazából, hogy hogyan tudná esetleg még inkább fejleszteni saját magát. Ez így az első levélváltásra, mert megnézte a profilomat, látta, hogy olyan dolgokkal foglalkozok, ami esetlegesen embereknek értéket adhat, és gondolta ő is, hogy kíváncsi lesz erre a dolog. Írtam pár dolgot, hiszen kaptam egy kérdést, hogy mivel foglalkozom, ezt majd úgyis vissza tudjátok nézni, nem akarom felolvasni. Egy kérdést tettem föl, szoktál tréningek járni, hiszen az önképzésről beszélgettünk, ehhez hasonló dolgok. És akkor igen, itt szóba került valahol Brian Tracy, hogyha minden igaz, hogy mennyire szeretett volna a Gergő eljutni Brian Tracy előadására. És akkor adta magát a dolog, hogy ha Brian Tracy előadására nem is tudott eljutni, de van egy úriember, aki Brian Tracynek a magyarországi mentorátja, aki, hogyha jól tudom, itt lesz holnap, őt Szabó Péternek hívják, és akkor kapott egy lehetőséget arra, illetve felajánlottam neki, hogy március 14-15-én találkozzon azzal az emberrel, aki el tudja hozni neki Brian Tracy üzenetét. Jó, és akkor Gergő esetleg, hogyha megtennéd, felállnál egy percre? Köszi. Csak hogy a non plus ultrája a dolognak az, hogy igaz, hogy nem ma találkoztunk először, de még mielőtt az életben mi valójában találkoztunk volna, a Gergő átutalt nekem 33 000 forintot, úgyhogy soha életünkben nem találkoztunk. Érzed, hogy milyen erőt tudsz képviselni, hogyha egy jó én márkát építesz mondjuk az online világban? Hogyha azt látják, hogy megbízható vagy, és esetleg értéket tudsz képviselni másoknak, és hogy mennyire nem beszéltünk az üzletről. Ebédeltünk most a Gergővel, és akkor mondja, hogy hát így figyelte ezt a sast, nem tudom, hol látta, és hogy azt hitt, hogy ez egy biztosító társaságnak, vagy valami pénzügyi cégnek. Itt van ma velünk, és még nem is hallott a Forever üzlettől. Tehát neked nem feltétlenül kell az üzlettel bombázni embereket azért, hogy te sikeres lehess valaha is valamiben, mert nagyon sokan itt rontják el. Nincsen kapcsolat, nincsenek személyes kötődések, és rögtön letámadnak. Nem, ezt én azt gondolom, hogy nem érdemes csinálni. Aztán félelmeket tudunk kivenni az emberek fejéből. Olyan félelmeket, amik például, hogy nincs időm. Ugye sokan mondják, mert azt hiszik, hogy be kell menni valahova. Embereknek, akár például a szülők, a kisgyerekes anyukák egy nagyon jó példa, akik nem tudnak este, meg szinte napközben se elmozdulni, de az online üzletépítéssel, és nagyon sok ilyen példa van, nem csak a kisgyerekes anyukák lehet az online célpiac, a fiatalok, a vidékiek, a külföldiek, de ők egy nagyon jó példa arra, hogy ők egyszerűen helyhez vannak kötve a legtöbb esetben, nem tudnak kimozdulni, és mégis tudnak üzletet építeni. Az ukrán csapatunkban szinte, ha nem is mondom, hogy mindenki, de minden második hölgy, az kismama vagy anyuka, vagy olyan emberek, akik azt keresik, hogy hol tudnak egy kicsit fölpörgetett életet élni, amit azelőtt tettek, mielőtt mondjuk szültek volna, és végre van egy lehetőség a kezükben, hogy ismét fontosabbnak érezzék magukat, mint mondjuk sokan ugye azt érzik anyaként, hogy fú, tök jó lenne, ha mást is csinálhatnának, stb. Ja, itt még akartam egy-két dologról beszélni. Igen, nincs ismerősöm, hát novemberben beszéltem arról talán, hogy lehet kapcsolatokat építeni ugyanezen a színpadon, hallgass meg azt az előadást, és akkor ezt a félelmedet is igazából zsebre tudjuk rakni. Ezt is majd át tudod nézni, mert fél percem van, és még szeretnék egy jó kis lezárást csinálni így ennek a mai napnak, de hogy kezdődik minden a kapcsolatépítéssel, aztán abban az esetben, ha tudunk közösen gondolkodni, és van mondjuk egy miért, egy cél, egy ok, ami miatt mondjuk felajánlhatjuk az üzletépítést, akkor videókon keresztül ki tudjuk építeni a bizalmat, anélkül, hogy mondjuk találkoztunk volna, vagy tájékoztatóra jött volna bárki. Aztán megtehetjük azt, hogy utána egy időpontot egyeztetünk, személyessé, vagy marad online a kapcsolat, ez a távolságoktól függ, én azt gondolom. És minden olyan lépést, amit egyébként amúgy megcsinálunk a hagyományos üzletépítésben, vagy megcsináltunk, azt itt is el tudunk végezni. És egy pár példa, hogy
pár olyan ember, aki például a Cancuni, ugye az Eagle Manager lábunk egyik kötelező szupervájzorát is online ismertük meg, rajta keresztül, illetve rajtuk keresztül jutott el az üzletünk Ukrajnában, egy nagyon dinamikus fiatal hölgynek, egy 22 éves hölgynek a csapatát építjük ott. Ezekkel az emberekkel, ő például egy román új üzlettárs, ők a zárás előtti csütörtökön este 10-kor HTT-ztünk a Renivel Skype-on, 11-re megbeszéltük, hogy akkor építjük az üzletet, és 11:30-re már meg volt rendelve a Touch of Forever. A Forever nincs nyitva sehol 11:30-kor, de mi mégis meg tudtuk rendelni neki a touch-át, és egy hétre rá megérkezett az otthonába. Szóval tényleg nincsenek határok, és tényleg, ha hiszed, ha nem, akkor itt március 14-én és március 15-e hétvégén én azt üzenem neked, hogy csatlakozz ehhez az online forradalomhoz, győzd le önmagad, és menj, tudom, ez a legnehezebb, legyőzni önmagunkat, és keresztül menni olyan dolgokon, és keresztül vinni olyan dolgokat, amit sohasem csináltunk. De tedd meg önmagadért, tedd meg a jövődért, tedd meg a családodért, tedd meg azért, mert nem lesz 5-10-15 év múlva más